Üdvözlök mindenkit a Sun Money Network Oktatási Központ legújabb oktató videójában, ahol a webiroda működését és főbb tulajdonságait fogjuk megismerni, megtanulni. A regisztráció után generálódott identifikációs szám, valamint a kitalált jelszavunk beírásával tudunk bejelentkezni a webirodánkba. Tegyük is ezt meg, ahol a következő menüpontokat vehetjük szemügyre. A bal felső lehetőség az a fiók, ahol a főbb adatainkat, a fiók adatainkat, valamint a személyes és bankszámla adatainkat tudjuk módosítani, illetve elhelyezni. Vessünk is erre egy pillantást. Az adatok módosítására kattintva a főbb, alapvetőbb személyi adatainknak az elhelyezésére nyílik lehetőség, úgy mint a név, e-mail cím, anyaneve, ország, irányítószám, város, utca, házszám, tehát a lakcím, valamint a jelszó elvesztése esetére egy biztonsági kérdést lehet itt hátrahagyni, és ezeket el lehet menteni. A második lehetőség a fiók adatainak szerkesztésénél az a jelszómódosítás lehetősége. Itt bármikor megváltoztathatjuk jelszavunkat a régi jelszó beírásával, valamint a kitalált új jelszó egymás után kétszer történő beírásával, majd a módosít gombra kattintásával a webiroda jelszava megváltoztatható. A harmadik lehetőség a fiók adatainak szerkesztésén belül az a bankszámla adatoknak az elhelyezése. Ide kell írnunk azokat a bankszámla adatokat, ahova szeretnénk a jutalék kifizetést a hónap elején. Az ezután következő lehetőség az úgynevezett aldomén létrehozása. Saját egyedi aldomént hozhatunk létre, ami a sunmoney.net per után kerül megjelenítésre. A saját dokumentum menü pont alatt fognak PDF formátumban azok a dokumentumok tárolásra kerülni, amelyek a cég és a disztribútor, tehát a Sun Money Network, a Sun Money és a disztribútor között történések rögzítését szolgálják. Ilyen például a jóváhagyott adatvédelmi nyilatkozat, ilyenek lesznek a számlák a megvásárolt teljesítmény és üzleti csomagokról, valamint a kifizetéseket igazoló bizonylatok, azok mind itt lesznek PDF formátumban eltárolva, hogy a könyvelőnek vagy bármilyen hatóságnak itt letölthető formában itt össze tudjuk gyűjteni az összes ilyen dokumentumot. A második menüpont, ami nagyon fontos, az a hálózat menüpont, amin belül az első menüpont az a hálózati fánknak a megtekintése. A bináris rendszer logikájából fakadóan minden disztribútorhoz ugyebár 2 közvetlen csatlakozó lehetséges, ami azt jelenti, hogy lehetnek olyan regisztráltak, akiket közvetlenül maga a disztribútor csatlakoztatott be, de lehetnek olyan regisztráltak is, akiket a felső vonal csatlakoztatott be. A különbség az onnan látható, hogy az általunk közvetlenül meghívott és csatlakoztatott embereknek a neve megjelenítésre kerül, míg a felső vonalunk által beléptetett regisztráltaknak a neve az nem kerül megjelenítésre, csak az azonosító számuk. Az egyes figurákra, hogyha rávisszük az egeret, akkor megjelenítésre kerülnek a részletesebb adatok, mennyi BV teljesítmény generálódott bal-jobb lábon, mennyi watt termelődött bal-jobb lábon, illetve mennyi regisztrált, azaz gyermek van az alsó vonalainkban, a hálózatunkon, és ez minden egyes regisztrátra lebontva megnézhetjük ezeket az adatokat. A rendszer az 5 szint megjelenítését teszi lehetővé, de ugyebár a hálózatunk végtelen mélységig növekedhet. És amikor már nagyon-nagyon sok regisztrált tagunk van a hálózatunkban, akkor rákereshetünk itt a tagunkra az azonosító száma alapján. A következő menüpont a hálózaton belül az a tag elhelyezése menüpont. Amikor szeretnénk egy újonnan csatlakozott disztribútort egy bizonyos, már régebben csatlakozott disztribútor alá becsatlakoztatni, arra itt nyílik lehetőség, mégpedig úgy, hogy kiválasztjuk a preferálni kívánt disztribútort, majd a közvetlenül alatta üresen hagyott pozíciókon belül az invite-ra kattintva indíthatjuk el a meghívás folyamatát, és a regisztráló, a meghívott újonnan regisztráló tag az ebbe a pozícióba fog
kerülni, ahova meghívtuk a hálózat, a tag elhelyezése menüponton belül kiválasztott pozícióban. A harmadik pont, reméljük ezt nagyon sokszor fogjátok használni, az a meghívás rettentően egyszerű formulája, ahova elég a nevet beírni, az emberünknek az e-mail címét, sőt még az automatikusan már jó előre megírt meghívó levélnek a nyelvét is át tudjuk itt változtatni. Majd a küldés gombra kattintva a rendszer kiküldi a meghívót a kívánt név megszólítással a kívánt e-mail címre. A következő menüpont a láb kiválasztása akkor tesz szert jelentőségre, amikor már nagyon sokan vannak a hálózatunkban, és az egyik láb sokkal nagyobb teljesítményt mutat fel, mint a másik, és ez ugye a másik videóban hallható fizetési rendszert befolyásolja, tehát hogy melyik láb hányszor annyi teljesítményt termel. Na ezen itt tudunk módosítani. Tehát hogyha már túlságosan izmos az egyik lábunk, akkor átmenetileg ilyen formán kicsit szüneteltethetjük, lelassíthatjuk a növekedését, és itt a bal-jobb gombok kiválasztásával lábat változtathatunk, és az automatikusan azt jelenti, hogy onnantól kezdve erre a kívánt lábra kerülnek az új regisztrálók, ha csak nem avatkoztunk ugye be előtte a tag elhelyezése opcióval. Végül is itt a közvetlen regisztráltak listájánál pedig kilistázhatjuk azokat az embereket, ráadásul dátum szerint, akiket mi személyesen csatlakoztattunk, és akkor szépen sorban itt lesznek felsorolva azok a regisztráltak, akik közvetlenül az adott disztribútorhoz csatlakoztak a meghívások folyamán. A következő menüpont az a webáruház, ahol az üzleti csomag, illetve a napelem csomagvásárlás lépcsői vannak, amiket egy másik oktató videóban fogunk elmagyarázni. A negyedik menüpontban részletesen lebontva meg lehet tekinteni a megkeresett díjakat, amiket a különféle csatornákon keresztül a hálózatunk, illetve a hálózatunk tagjai termelnek az eladott napelemeikkel, valamint a napelem közösségben megvalósuló áramtermeléssel. Amit szintén egy másik oktató videóban fogunk részletesebben elmagyarázni. Az ötödik és az legutolsó pont az a különféle vásárlási folyószámlák közötti tranzakciókat teszi lehetővé, amiket szintén egy másik videóban fogunk részletesebben elmagyarázni, amit itt most fontosnak tartok elmondani, hogy PayPal, illetve MKB Tátra Bank befizetési lehetőségek vannak a disztribútor részéről a cég felé, amikor valaki új üzleti csomagot vesz, vagy új teljesítménycsomagot, és itt lehet azokat a tranzakciókat végrehajtani, amikkel a jól megérdemelt díjakat, jutalékokat végül is a saját bankszámlákra vezethetjük át, vagy hogyha nem így döntünk, akkor akár új napelemet is tudunk venni, de mint mondtam, ez egy másik oktató videónak a témája lesz. Én köszönöm szépen a figyelmet, a Számmani Network Oktatási Központnak az oktató videóját hallhattad a webiroda működéséről. Sok sikert kívánok a sikeres hálózatépítéshez, és ne feledd, az ügyfélszolgálat az rendelkezésedre áll, nem vagy egyedül, további jó munkát kívánunk.